Várj, talán zavar a fejvédő. Vedd csak le! Mi történt a szemeddel? Hát semmi, gyerünk! Öreg! Jó, és ha elmondom, és nem engedsz edzeni? Azt nem, túl sokat dolgoztam. Folytatnom kell. Beszélj, ember. Azt mondták, részben levált a retinám. És így nem boxolhatok. Az rossz lehet. Szóval nem edzhetek tovább? De miért? Hát a leszámolás... Nem vagyok az apád. A vakságot kockáztatod, de te tudod. És szerinted nem hülyeség? Ilyen állapotban harcolni? Hülyeség. De tudod, én is ritkán csináltam olyat, ami másnak tetszik. És megtanultam együtt élni a következményekkel. Te is? Igen. Akkor hát ennyi. És most attól. Így állsz majd. Figyelj oda a lábmunkára is, oké? Tanulj meg így állni, ez az. Védd a szemet, legyen hátul. Valahogy így. Kapd el a rohadékot! Most mutatok valamit! Igazd le! Jogalom! Jogalom! Szétvágom a sejt! Nyugi! Szétvágom! Kérlek! Várj csak, öreg! Várj már! Mit akarsz? Jól elintézted. Igen. Te Vél fia vagy? Igen. Éppen őt várom. Tudod már, ki vagy? Az új biztonsági főnököm. 400 dolcsi egy estére. Én benne vagyok. Egy feltétellel. És mi az? Rúg ki az anyámat. Rendben. Kész! Figyelj rám! Mondtam, a dühös harcos mindig beszűkül. Ha dühös vagy, arra gondolsz, mit tennél a másikkal. Arra nem, hogy mi történhet veled. Justin is így győzött le. A harag nem jó a harchoz. Nem. A harchoz érzelmi töltés kell, nem harag. A haragtól keményen dolgozunk. Nem, csak úgy érzed, mintha keményen dolgoznál. De csak a fejedben fáradsz el. És ahol a fejed jár, a testet követi. Inkább az ellenfeled dühítsd fel, hogy te irányíthass. A te feladatod, hogy higgadt maradj.